Ismerkedés turistával. Elnézést, turista? Igen, az vagyok. Üdvözlöm Budapesten. Nagyon szépen köszönöm. Ez az első alkalom, hogy itt jársz? Igen, az. Csak tegnap érkeztem. Ez nagyszerű. Hogy tetszik eddig? Imádom. Az emberek nagyon kedvesek. Örömmel hallom. Mi a neved? Az enyém Anna. És a tiéd? Én John vagyok. Örülök, hogy megismerhettelek. Én is örülök, hogy megismerhetlek, John. Errefelé laksz? Igen, itt lakom, az utca túloldalán. Ez kedves. Gyakran beszélsz magyarul? Nem, még tanulom. Jó a magyar tudásod. Köszönöm. Minden nap gyakorlok. Ez a legjobb módja a fejlődésnek. Feltehetek pár kérdést magyarul? Persze. Rajta. Honnan jöttél? Én Kanadából vagyok. Ó, értem. Hideg van ott? Nagyon hideg. Főleg télen. Még sosem láttam havat. El kellene látogatnod egyszer. Tetszik az ételünk? Igen, fantasztikus. Ha segítségre van szükséged, nyugodtan fordulhatsz hozzám. Nagyon kedves tőled. Már most remekül csinálod. Köszönöm. Igyekszem a tőlem telhetőt megtenni. Csak így tovább. Hamarosan folyékonyan fogsz beszélni. Remélem. Szép napot, John! Neked is, Anna. Vigyázz magadra! Ismerkedés turistával. Elnézést. Turista? Igen, az vagyok. Üdvözlöm Budapesten. Nagyon szépen köszönöm. Ez az első alkalom, hogy itt jársz? Igen, az. Csak tegnap érkeztem. Ez nagyszerű. Hogy tetszik eddig? Imádom. Az emberek nagyon kedvesek. Örömmel hallom. Mi a neved? Az enyém Anna. És a tiéd? Én John vagyok. Örülök, hogy megismerhettelek. Én is örülök, hogy megismerhetlek, John. Errefelé laksz? Igen, itt lakom az utca túloldalán. Ez kedves. Gyakran beszélsz magyarul? Nem, még tanulom. Jó a magyar tudásod. Köszönöm. Minden nap gyakorlok. Ez a legjobb módja a fejlődésnek.
Feltehetek pár kérdést magyarul? Persze. Rajta. Honnan jöttél? Én Kanadából vagyok. Ó, értem. Hideg van ott? Nagyon hideg. Főleg télen. Még sosem láttam havat. El kellene látogatnod egyszer. Tetszik az ételünk? Igen, fantasztikus. Ha segítségre van szükséged, nyugodtan fordulhatsz hozzám. Nagyon kedves tőled. Már most remekül csinálod. Köszönöm. Igyekszem a tőlem telhetőt megtenni. Csak így tovább. Hamarosan folyékonyan fogsz beszélni. Remélem. Szép napot, John. Neked is, Anna. Vigyázz magadra. Ismerkedés turistával. Elnézést! Turista? Igen, az vagyok. Üdvözlöm Budapesten. Nagyon szépen köszönöm. Ez az első alkalom, hogy itt jársz? Igen, az. Csak tegnap érkeztem. Ez nagyszerű. Hogy tetszik eddig? Imádom. Az emberek nagyon kedvesek. Örömmel hallom. Mi a neved? Az enyém Anna. És a tiéd? Én John vagyok. Örülök, hogy megismerhettelek. Én is örülök, hogy megismerhetlek, John. Errefelé laksz? Igen, itt lakom, az utca túloldalán. Ez kedves. Gyakran beszélsz magyarul? Nem, még tanulom. Jó a magyar tudásod. Köszönöm. Minden nap gyakorlok. Ez a legjobb módja a fejlődésnek. Feltehetek pár kérdést magyarul? Persze, rajta. Honnan jöttél? Én Kanadából vagyok. Ó, értem. Hideg van ott? Nagyon hideg. Főleg télen. Még sosem láttam havat. El kellene látogatnod egyszer. Tetszik az ételünk? Igen, fantasztikus. Ha segítségre van szükséged, nyugodtan fordulhatsz hozzám. Nagyon kedves tőled. Már most remekül csinálod. Köszönöm. Igyekszem a tőlem telhetőt megtenni. Csak így tovább. Hamarosan folyékonyan fogsz beszélni. Remélem. Szép napot, John. Neked is, Anna. Vigyázz magadra. Ismerkedés turistával. Elnézést! Turista? Igen, az vagyok. Üdvözlöm Budapesten. Nagyon szépen köszönöm. Ez az első alkalom, hogy itt jársz? Igen, az. Csak tegnap érkeztem. Ez nagyszerű. Hogy tetszik eddig? Imádom. Az emberek nagyon kedvesek. Örömmel hallom. Mi a neved? Az enyém Anna. És a tiéd? Én John vagyok. Örülök, hogy megismerhettelek. Én is örülök, hogy megismerhetlek, John. Errefelé laksz?
Igen, itt lakom az utca túloldalán. Ez kedves. Gyakran beszélsz magyarul? Nem, még tanulom. Jó a magyar tudásod. Köszönöm, minden nap gyakorlok. Ez a legjobb módja a fejlődésnek. Feltehetek pár kérdést magyarul? Persze, rajta. Honnan jöttél? Én Kanadából vagyok. Értem. Hideg van ott. Nagyon hideg, főleg télen. Még sosem láttam havat. El kellene látogatnod egyszer. Tetszik az ételünk? Igen, fantasztikus. Ha segítségre van szükséged, nyugodtan fordulhatsz hozzám. Nagyon kedves tőled. Már most remekül csinálod. Köszönöm. Igyekszem a tőlem telhetőt megtenni. Csak így tovább. Hamarosan, folyékonyan fogsz beszélni. Remélem. Szép napot, John. Neked is, Anna. Vigyázz magadra!